Nem az érdekel, amit lehetett látni. Milyen kacsalábatok van? Vagy az első szűkítsen, vagy a hátsó tágítson kanyarodáskor. Na most zavartam meg őket, de nagyon jó van. A létre gondoltam, vaze. Hozod a stoppert! Irántottad, ez egy máni. Itt a karórám! Hatosok nagyon jól kerülik a bóját. Van még egy... Mondó vagy pedig óra? Mondó, belmondó. Olyan 1.30 szálljon. Kérem, a 60-as évjáratú csapat nagyon összeszokott. Egész jó az idejük. 1.24. Na a sízőpáros. Jaj, benn vagytok.